A világ egyik legbiztonságosabb országának számít Magyarország egy felmérés szerint. A 163 országot érintő vizsgálat alapján hazánké a 15. legjobb mutató, de a kormány célja az, hogy tovább javuljon a közbiztonság az országban, derült ki Lázár János mai budapesti sajtótájékoztatóján. Lázár János szerint nagy sikerként lehet értékelni a mostani felmérést. A miniszter emlékeztetett arra, hogy az elmúlt időszakban folyamatosan javultak az ország közbiztonságára vonatkozó mutatók, de a továbbiakban is fontos célkitűzésnek tartják az emberek közbiztonságérzetének növelését. A következő egy évben azon kell dolgoznia nem csak saját magának, hanem a V4-ekkel közösen, hogy az európai határok megvédése lesz a legfontosabb feladat. Mi nem megszervezni, hanem megállítani akarjuk a migrációt, ezt már nagyon sokszor elmondtuk, és nem értünk egyet azzal a politikával, amely szét akarja osztani a bevándorlókat Európában. Mi vissza akarjuk küldeni a származási helyükre a bevándorlókat, és az a tervünk, hogy a következő időszakban ennek az elképzelésünknek próbálunk majd az európai politikai térben érvényt szerezni. Lázár János arra is kitért, hogy Orbán Viktor miniszterelnök azt az elvárást fogalmazta meg a kormány tagjainak, Magyarország kerüljön a világ 10 legbiztonságosabb országa közé.